Ami az első, ami az eszembe, nem tudom, jó, szépek a lányok. Hát nagyon jó fejoktatóink vannak, segítőkészek. Nem tudom, tök jó a hangulat itt. Szeretek itt tanulni, érdekes. Mert Magyarország legjobb egyeteme, és gyönyörű, szép, és tök jó az új épület, és szeretném, amit tanulok. Van mellette életem, és nem egy mélyebe, ahol csak a suli az élet. Lehet mellette dolgozni, és nem ugyanígy kerülsz a nagyvilágba, és nem semmi tapasztalat. Vannak lehetőségek, amikkel hát elég proaktívak vagyunk, akkor játszunk. Szépek a lányok. Magyarország legjobb tanárai és a legnagyobb kutatói itt vannak. Nagyon jó szakkollégiumok vannak, ahol lehet járni mellette. Szeretem a tanárokat, magát az épületet, az embereket, meg magát a közgazdaságot. Mert szeretjük a könyvtárat. Top egyetemek egyike. Hát mert gyönyörű szép épület, és nagyon sok jócsal jár ide. Nagyon szeretem a Corvinusra járni, mert nagyon jó a közösség, és nagyon sok jó buli van. Itt van ez az egyetem, szerintem. Az egyetem.